Itt mögöttem látható a Nagy Trianon palota, ahol 1920. június 4-én Magyarország aláírta a párizsi békeszerződést. Egyelőre az emlékezők még nem gyűltek össze teljes számban, és még az áramhiányt is kell pótolni, mert ugyan itt van a palota, de zárva van és nincsen 220. Mindjárt újraindítom ezt a streamet, mert most, hogy elment az áram, lekonnektált. Tehát Zombor, ez akkor délvidék. Délvidék. Tehát Bács, Bodrog, Vármegye. Akkor ez egy rabló béke volt, ahogy annak idején Lenin eltárs is megmondta. De azoknak, akik nem tudják az egész Trianont, és magyarul nem tudnak, azoknak élni. A szervezők a részvevők számát 500 és 2000 közé várják, egyelőre a rendet egy darab rendőr felügyeli. Csak késnyes volt egy lengyel mikrobusz miatt. Én még vagyok. Minket is. Nem baj, úgy vezet. Vártunk 90 évig, akkor még egy-két perc az elefér. 64 magyar vármegye zászlajának a tartásához kérik. Bajtársi segítséget. Adjon Isten! Szent Jövőn! Valahol szörnyű vihar lehetett. És a viharban egy nemzet elveszett. S jött a bosszúálló béke, miért még a világ nem látott. 5 darabba hasogatták szegény Magyarországot. Csehnek, szerbnek, osztrákoknak jutott jó darab belőle. Ekkor lett Romániájé, Erdély véráztatta földje. S mi maradt Magyarországnak? Ó, alig gyermektenyérni. De ha megélt 1000 évet, fog talán még 1000-et élni. Adjátok vissza az én hegyeimet! Követeljük azt az igazságot, hogy mivel Magyarország nem vett részt az első világháborúba, magyar királyság katonája egyetlen egy ország területén nem volt, csak a monarchia katonáiként, ezért követeljük a világtól, hogy szolgáltasson egy igazi békét Magyarországnak, ahol begyógyulnak a Trianonba okozott sebek, és megengedi a világ, hogy a Kárpát-medencébe élő magyarság magyar módra élhet, magyarul a világ javára. Elvették az életet, mi maradt, az is ember. Egy emberöltős, így vagyok, adtam, semmit nem kapok. Tegnap Brüsszelben az Európa Parlament előtt felvonultunk a motorokkal, ezekkel a vármegye zászlókkal, amik most is itt vannak, és átadtunk egy petíciót Európa parlamenti képviselőknek. Kérjük az Európai Parlamentet, hogy az 1920. június 4-én Magyarországra kényszerített békediktátumot vizsgálja felül, az Európai Unió által képviselt jog és értékrend szerint mentesítse Magyarországot az alaptalan jogkövetkezmények alól, továbbá maradéktalanul biztosítsa a magyar nemzet tagjainak az elcsatolt területeken a teljes önrendelkezést, valamint az Európai Unió polgárait megillető nemzetiségi jogokat. Ez első nagyon fontos lépés most ebben az új szakaszában a Trianonnal való foglalkozásnak és a nemzetpolitikának, és aztán, hogy ez hogyan erősödik fel ez az elhatározás, vagy ez a mozgalom, vagy hogyan találunk szövetségeseket ahhoz, hogy tovább lépjünk, az a jövő. Adjon az Isten! Olyan célt még egyetlen egy nemzet sem ért el, amit nem tűzött ki maga elé. És ha nem tűzzük ki a céljainkat olyan magasra, hogy lehet, hogy még most úgy érezzük, hogy mi se tudjuk átvinni, de ha nem tesszük ezt meg, akkor a történelem szemétdombjára kerülünk. És Európa addig fogja hallani
ezt az üvöltést, ezt a kiáltást, amely jogokat követel, igazságot követel Magyarországnak, amíg végre rá nem döbben, hogy addig béke nincs. Béke nincs, amíg itt, Kárpát-medencében a magyarság számára igazságot nem szolgáltatnak. Az, hogy kik jelentkeztek erre az útra, ezt mi nem befolyásoltuk. Mi megkérdettük a buszok szervezését, és hogy sok jobbikos, meg esetleg gárdisták is jöttek, valószínű azért van, mert számukra fontos egy ilyen rendezvény. Elveszített könycseppek, elveszített határok, képek. Mától, a mai naptól kezdve nem az a magyar erény, hogy mindig rá gondolunk, hanem az a magyar erény, hogy fellázadunk és ellene cselekszünk. Most, hogy konkrétan mit jelentünk, vagy mit értünk a trianoni és a párizsi béke felülvizsgálata alatt, azt nem akarjuk mi most kimondani, mert ez a politikumnak lesz a feladata, amikor majd a politikum eljut abba, a magyar politikum, hogy felvállalja ezt az ügyet, és az akkori adottságoknak megfelelően a lehetőségek szerint a legtöbben. Véget ért a Nagy Trianon palota előtt a Magyarok Világszövetsége által szervezett trianoni megemlékezés, a résztvevők pedig délután 4-kor fognak a Szent Lajos katedrálisnál összegyűlni, hogy 4:30-kor a békediktátum aláírásának pillanatában imádkozva emlékezzenek. Hiszek egy Istenben, hiszek egy hazában, hiszek egy isteni örök igazságban, hiszek Magyarország feltámadásában.